Megint. Egy 18 emeletes épület ablakaiba olvasólámpákat tettek, és ezek kapcsolgatásával különböző alakzatokat rajzoltak ki. Az egész annyira jól sikerült, hogy még az egyik nagy amerikai tévé is bemutatta. Tehát maradjunk itthon, mi is üzentünk a fényeken keresztül. Óriás kivetítő a város szívében, Magyarország legnagyobb mozivászna, ami tulajdonképpen nem más, mint a műegyetemisták 18 emeletes kollégiuma és néhány olvasólámpa. Az Aktív most bevezeti önöket a kulisszák mögé. Egy megbeszélésről éjszaka mentünk haza, és láttuk, ahogy a kollégisták éppen fellekapcsolgatják a lámpáikat, és arra gondoltunk, milyen jó lenne ebből egy összedolgozott játékot csinálni. Az ötlet egyedülálló Közép-Európában. Olyannyira nagy sikere lett az óriás kivetítőnek, hogy még az ABC amerikai tévécsatorna is beszámolt reggeli műsorában a Schönheitskoli fejlesztéséről. Most pedig megmutatjuk, hogyan tudjuk akár ezt a mókás figurát kirajzolni az épület falára egy egyszerű kattintással. Amit mi egy képpontnak látunk az óriási épületen, az tulajdonképpen nem más, mint a kollégium szobájának kivilágított ablaka. De itt se gondoljanak technikára, ezekkel az egyszerű olvasólámpákkal világítják meg az ablakokat. Ezek a lámpák vannak az általunk elkészített kis egységbe bedugva, amely a kollégium hálózatán keresztül kapja azokat a jeleket, amelyeket a vezérlőben látott egységek kibocsátanak. Ahhoz, hogy minden simán menjen, egy igen alapos tesztelési folyamat előzi meg az éles műsort. Ezek a számítógépek vezérlik az előbb látott olvasólámpákat. Ugrunk egy picit térben és időben is. Ez már a lágymányos híd budai hídfője, úgy fél kilométerre a Schönheitskollégium épületétől. Innen ezzel a laptoppal irányítják a kollégium szobáinak világítását. Tulajdonképpen ez a vezérlő egység, ez az egész rendszernek az agya, és ha megnyomom itt az Entert, akkor indul is a show. Az egyetemisták által készített animáció között megbújt az Aktív üzenete is. A helyszínen összegyűlt diákoknak az ötletes mozgóképek mellett a mi animációnk is nagyon bejött. Nagyon jó volt, nagyon tetszett. Király, nagyon király. Hát ehhez már nincs mit hozzáfűznünk, csak annyit, hogy jövőre veletek ugyanitt.